Az ér alsónál tárva állomásig közlekedő személyvonat a 11. vágányról azonnal indul. Kérjük, fejezzék be a beszállást. Felhívjuk figyelmüket, hogy a vonat ajtajai önműködően vannak. Kérjük, vigyázzanak a fel- és leszállásra. Zónázó vonat érkezik ér alsónál, Székesfehérvárra, a 9. Kérjük a vágány mellett. Gyors vonat indul ér alsónál Veszprémbe 15 órakor 10 perc múlva az 5. vágányról. A vonat csak keletről ér alsó Székesfehérvár, Várpalota, Pétfürdő, Őskü és Hajmás kér állomásokon állnak. A vonatra gyorsvonati pótjegyváltása kötelező. Személyvonat indul Komáromba 15 óra 20 perckor 30 perc múlva a 4. vágányról. A vonat minden állomáson és megállóhelyen megáll. Zónázó vonat indul ér alsón át Székesfehérvárra 15 óra 10 perckor 20 perc múlva a 9. vágányról. A vonat Érd alsóig csak keletföld állomáson áll meg. Érd alsótól minden állomáson és megállóhelyen megáll. Zónázó vonat indul Érd alsón át Székesfehérvárra 15 óra 10 perckor 19 perc múlva a 9. vágányról. A vonat Érd alsóig csak keletföld állomáson áll meg. Érd alsótól minden állomáson és megállóhelyen megáll. Zónázó vonat indul Érd alsón át Székesfehérvárra 15 óra 10 perckor 19 perc múlva a 9. vágányról. A vonat Érd alsóig csak keletföld állomáson áll meg. Érd alsótól minden állomáson és megállóhelyen megáll. Zónázó vonat indul Érd alsón Székesfehérvárra 15 óra 10 perckor 19 perc múlva a 9. A vonat Érd alsóig csak keletföld állomáson áll meg. Érd alsótól minden állomáson és megállóhelyen a vonat Pusztaszamorsig csak keletfele és Érd felső állomáson. Pusztaszamorstól minden állomáson és megállóhelyen megáll. A vonatra gyorsvonati pótjegyváltása kötelező. Az Érd felsőn át Dunaújvárosig közlekedő személyvonat 14 óra 55 perckor 3 perc múlva indul a 10. vágányról. Kérjük, szálljanak fel a vonatra! Az Érd felsőn át Dunaújvárosig közlekedő személyvonat a 10. vágányról azonnal indul. Kérjük, fejezzék be a beszállást. Felhívjuk figyelmüket, hogy a vonat ajtajai önműködőek. Vigyázzanak a fel- és leszállásra.